Heten sérültek meg a tegnapi Ópusztaszernél történt balesetben. Egy kocsi kihajtott egy szabályosan érkező kisbusz elé, összeütköztek, mind a két jármű felborult. A kisbuszban 9-en utaztak, közülük 2-en súlyosan, 5-en könnyebben megsérültek. Az utcán rántott kést és többször megszúrta a gyereket, majd saját magát is. A mentők gyorsan a helyszínre értek és mindkettőjüket kórházba vitték, de a kisfiú életét már nem tudták megmenteni. A híradóban megszólal annak a falunak a polgármestere, ahonnan a férfi nemrég elköltözött, és ahol mindenki rettegett tőle. Rendszeresen a villamoson koldult az a 10 éves kisfiú, aki tegnap halálra gázolt az egyik szerelvény Budapesten a Nagykörúton. A gyereket korábban sokszor látták egy felnőtt férfival, úgy tudjuk az édesapjával. A férfi zenélt, a gyerek pedig kéregetett. Holtan találtak egy 4 fős családot Tényőn a házukban. A rendőrség azonnal a helyszínre vonul, az első hírek szerint kegyetlenül kivégezték a családot, 2 kislányt és a szülőt. Másnap reggel a helyiek döbbenten és értetlenül állnak a szörnyű esemény előtt. A ház körül minden érintetlen, közben olyan hírek szivárognak ki, hogy az apa lehet a tettes. Bemutatták a gyilkos eszközöket a rendőrségen, azt a baltát is, amellyel a gyerekeit és feleségét fejbeverte. Már olyan részleteket is elmondtak, amelyekről korábban még nem beszélhettek. Itt ezen szintén az ő vérnyomai voltak. Kiderült, hogy az apa először az emeleti fürdőben öngyilkos akart lenni. Többször megpróbálta, de nem sikerült. Azt gyanítják, hogy ezután ölte meg feleségét és 2 kislányát. A rallin egy versenyautó kicsúszott az egyik kanyarban, a nézők közé csapódott, összesen 6 embert ütött el. 2-en életveszélyesen megsérültek, a többiek súlyosan. Megrázó történet következik. Brutális, előre kitervelt gyilkosság áldozata lett a hétfőn Kaposvárról eltűnt 11 éves kisfiú. Holttestét ma találták meg egy erdős területen. A rendőrség már napok óta biztos volt abban, hogy gyilkosság történt. Az eltűnést bejelentő nő, aki a kisfiú nevelő apjának élettársa, ugyanis egyre gyanúsabb lett nekik, mert óráról órára